Üdvözlünk mindenkit szeretettel, aki visszajött a beszélgetésre. Illés Márton vagyok a Független Színháztól, és hadd mutassam be a beszélgetés résztvevőit. Bari Jutka író-dramaturg fogja moderálni a beszélgetést, a darab rendezőjével, Lábán Katival és előadójával, Rácz Magdival, amit Bogya Éva fog tolmácsolni. So welcome everybody to the audience discussion. I'm Martin Illés, and let me introduce you the panelists. Judith Bari, writer and dramaturg, will moderate the discussion with Kati Lábán, the director of the play, and Magdi Rácz, actress. And it will be translated by Eva Tímea Bogya. Sziasztok, jó estét! Szeretettel köszöntöm a nézőket, és szeretettel köszöntelek titeket is, alkotókat, Katalin és Magdi. És örülök, hogy Éva fog nekünk fordítani. Megpróbál kicsit hangosabban beszélni, most jöttem rá, hogy így szinte magamban suttogok. Bocsánat. Szóval nagyon nehéz most megszólalni egy ilyen darab után, főleg azért, mert tudjuk, hogy ez valós történeten alapul. És mielőtt belekezdünk a darab hátterét adó történetbe, vagy akár a könyv szerzőjének az életébe, vagy az életével kapcsolatos ismeretekbe, el szeretném mondani, hogy a Janis vagy Zsenis emberek tulajdonképpen kicsodák, mert hogy nagyon nem szokták tudni, egyébként az európai vagy kelet-európai, közép-kelet-európai romák sem szokták tudni, hogy kik ők, csak nagyon röviden tulajdonképpen Németország, Svájc, talán a Svájcban vannak a legtöbben, ilyen 25-30 ezer Zsenis romáról beszélhetünk, akik nem teljesen romák, tehát nem kell egyértelműen azonosítani őket a közép- és közép-kelet-európai romákkal, viszont nagyon sok keveredés és közös vonaluk van, és tulajdonképpen vándorok voltak, és ez volt a legnagyobb bűnük, hogy nem telepedtek le, és ugye ők magukról kicsit nyelvi kisebbségként is beszélnek, és így is ismerték fel, és ismerték el őket Svájc egyik kantonjában, és tulajdonképpen egy vegyes nyelvet beszélnek, és nagyon vegyes származási hátterük van, beszélnek arról, hogy ők zsidók is, hogy ők romák is, és ugye egyébként, tehát mindazok keveredtek az ő vándor életük során, akik kitaszítottak voltak az európai társadalomban. Tehát egy nagyon vegyes közösségről van szó, és ami közös bennük ez, hogy folyton úton voltak. És akkor azt hiszem, hogy innen folytathatjuk is, és So first of all, I'd like to welcome the audience and welcome Magdi and Kati. It's hard to speak after this strong performance, partly because it's based on a real story. I'd like to talk a bit about the Janis people who are not very well known in Eastern and Central Europe. They are about 30,000 people in Germany, Switzerland mainly. They led a nomadic lifestyle, and their biggest sin, from the perspective of the state, was that they didn't wish to settle. They also consider themselves as a linguistic minority, and they are recognized as such in Switzerland. They have a really mixed language and mixed ethnic origins. They mainly mixed and with other excluded minorities and ethnic people. Köszönöm. Ami nekem elsőként eszembe jut, illetve hát akkor bocsánat, bemutatlak titeket. Magdi, úgy azt mondod, hogy előadó művész vagy, és nem szereted a színésznőt, ezt külön meg szoktam kérdezni, de most lehet, hogy nem megyünk bele, hogy miért, de sokan nem. Előadó művész vagy, és hogy találkoztál ezzel a darabbal, gondolom Katalinon
Katalin keresett meg, vagy minden kettőtöket izgatott ez a dolog? Nekem a Rodrigo adta oda ezt az első Roma Fesztiválon. A stúdiókában volt, ha jól emlékszem, és akkor így mondta, hogy hát ez nagyon jó lenne, ha maga megcsinálná. És akkor gondoltam, hogy hú, igen, ez nagyon jó lenne, és aztán ezt így évekig érlergettem, és már hogy rögtön a Magdi jutott eszembe, csak valahogy épp akkor egy másik darabbal foglalkoztam. Szóval a lényeg az, hogy ugye jó pár évvel később elkezdtünk a Magdival beszélgetni erről, hogy mit szólna hozzá, hogyha ezt megcsinálnánk együtt, és többen rengeteget beszélgettünk, a próbák abból álltak, mert a Magdinak ugye nagyon könnyen tanul szöveget, tehát nem kellett így a szöveggel foglalkoznunk, hanem inkább a Mariella Merrel, meg ezzel az egész problematikáról, tehát nagyon sokat beszélgettünk, és ebből álltak a próbák. So my first question is, Magdi prefers to be called as a performing artist, and my first question is, how did you meet with this story? How did you encounter this story? And Kati, the director and writer of the show, told us that she met with this story through Rodrigo, who gave her the drama and said that it would be really good if you would direct this. And I spent years thinking about it. Then we started to talk with Magdi about it a lot. Szóval először a szöveggel találkoztatok, amit Rodrigótól kaptatok, vagy pedig a Kőkorszak című könyvet olvastátok el, és ti dolgoztátok át a szöveget? Mindent elolvastunk, amit Mariella Mer írt. Tehát a verseit is, minden, ami elérhető volt. Igen, tehát az össze lett állítva, nem csak a Kőkorszakból, hanem aztán ugye teljesen más az egésznek a szerkezete egyébként. Ugye őt igazából novellistaként ismertük, hogy ez valami befolyásolt rajtatok. Mindjárt megengedem, bocsánat. Befolyásolt bennetek az, hogy ő novellista? Én költőnek tartottam őt mindig is. Tehát az írásai is költőiek egyébként. Tehát ami próza, az is költői. Akkor a lírait ezért ennyire lírai ez a darab, hogy ez is hatással lehetett akkor rátok. És akkor bocsánat, megengedem, hogy lefordítsa ezt rendszeresen, el fogom felejteni, vagy szólj, légy szíves. So the performance is based on a novel by Mariella Mer, and my Jutka's question was that which did you meet with first, the novel or the drama? And Magdi and Kati read everything that Mariella Mer wrote, her poems, novels, short stories, and her language is very poetic and lyrical, which can be which is felt through the text of the performance too. És akkor kicsit megkérdezném Magdit, hogy ugye mennyire érezted azt, hogy ez belőled is ki fog venni valamennyit ez a darab, hiszen egyrészt, ha jól látom, kortársak is vagytok Mariella Merrel, körülbelül annyi évesek lehettek, mint ő, vagy nem? Nem jól tudom? Ez most nem illik kérdezni, de én, mint nő a nőktől. De igen, kortársak, meg hát nagyon, de nagyon nehéz volt először elfogadni, mert hogy hát érintettségek is vannak ebben, és akkor, hogy ezt mennyire tudom én ezt úgy előadni, hogy fel kellett dolgozni saját magamat. Tehát ennyi. Tehát, hogy saját énemhez vezető utat. Igen. Tehát, hogy ez nagyon fontos, hogy az én személyem az mennyire érintett ebben, vagy hogyan tudom ezt előadni, mint előadó művész, hogy azért úgy jön le. De ezt nem idegeníteném el magamat, hogy sok közöm van ehhez a dologhoz, ha nem is sokkoltak, de azért van közöm hozzá, igen, vagy nem. Tehát az érintettség az meg volt, igen. I have a question for Magdi. How did you relate and how do you feel about Mariella's story? And as far as I know, you're about the same age. And Magdi's response that initially it was hard to accept it because I felt it
close to me, and I was thinking about it, that how could I play this role. And I realized that firstly I have to accept myself and heal myself to be able to play this role. Azért is gondolom fontosnak ezt a dolgot, hiszen Svájc nincs messze tőlünk, és hogy belegondolni abba, hogy ugyanannyi évesek lehettetek, amikor vele ezek megtörténtek, és hogy azért nagyon nem jól ismerjük, vagy a mai kor tekintve a mostani ismereteinket Svájcról nem gondoljuk, hogy például 71-ben kapták meg a nők a szavazati jogot. És ugye ha ez így eszünkbe jut, akkor rájövünk arra, hogy majdnem, hogy Svájc volt az utolsó, aki valamilyen módon az emberi jogokat olyan szinten elfogadta, hogy mondjuk az ország működésében is bevezette. És én azt olvastam, hogy az egyik olyan személy, akit kineveztek ennek a úgynevezett gyereksegélye, az úton lévők, az országúti gyerekeket segélyező programnak az egyik vezetőjének, az tulajdonképpen pedofiliáért elítélt francia tanár volt. Tehát egyáltalán nem voltak véletlenek azok a dolgok, hogy ilyen emberek kezébe kerültek azok a gyerekek, akiket valamilyen módon betegnek, deviánsnak, a szüleiket tulajdonképpen, mivel az országúton levés, tehát a nem letelepedett életmód szerintük egy agybetegség volt, és ugye ennek megfelelően hozták létre ezt a úgynevezett segélyező szervezetet. Nem csak Svájcról van itt szó, tehát mi ezt azelőtt mutattuk be ezt a darabot, mielőtt a Magyarországon az egész pedofil dolog egyáltalán megjelent, tehát előtte mutattuk be, és döbbenetes volt, hogy ez mennyire aktuális. Sokat gondolkoztam azon, hogy lehet kifejezni az előadásban a reményt, de aztán végül is nem tudom, azt meg a közönséget kell megkérdezni, hogy ugye a Mariella végül is kiásta magát ebből a borzalmas gyerekkorból, és egy költő lett, egy elismert díjakat kapott, meg egyetemekre meghívták, meg mesélte, továbbadta költői módon azt, tehát hogy van remény arra, hogy az ember ki tudja magát húzni, akármilyen sanyarú a gyerekkora, hogy szóval nem tudom, hogy ez mennyire derül ki az előadásból. So I think it's important to talk a bit about the historical background, because Switzerland is not that far from us, and we sometimes don't think that these things happen there, even though they only approved women's vote in 1977. And I read that the institution that they inaugurated to help children on the road, that the leader of this organization was a pedophile French professor, and it's astonishing that children were placed in their care and they regarded nomadic life as a sickness. Kati said that this doesn't happen only in Switzerland, that it happens here too, and that she was thinking very hard how to express hope in this performance, because Mariella dug out herself from this dire situation and she became a poet. She was invited to academia to give speeches, and she shared her story, and so I think that it's important to express that there is hope. Hogy kinek készült ez a darab, ez gyakorlatilag kérdés, hiszen Mariellát a nőjogi mozgalmak is hősként tekintik, tehát nem csak az irodalom, vagy nem csak tehát a nőjogi mozgalmak is, hiszen volt szerepe abban, hogy egyáltalán ezek az ügyek felszínre kerültek, és hogy az akták nyilvánossá váltak, vagy legalábbis kutathatóvá váltak. És hogy amikor készítettétek, gondoltatok arra, hogy Magyarországon mondjuk ti kinek mondtok ezzel valamit, mert ugye a romák sem nagyon tudták ezt a történetet jó darabig, mert hiszen nem nagyon volt elérhető az ő könyve magyarul, azt hiszem most is csak a kőkorszak, legalábbis nem tudok másról, inkább német nyelven elérhetők a írásai.
So my next question is, for who did you make this performance? Because Mariella Mer is regarded also an icon of the women's movement. She had a really important role in making these documents available, and but she's not really known in Hungary. Amikor készítettük a darabot, és általában az Eres-9 színház, ugye egy kicsi színház, tehát 50 néző fér el, és mi olyan darabokat szoktunk megcsinálni, ami minket izgat. Tehát nem elsődleges szempont az, hogy közönség siker legyen, tehát nem jutott eszünkbe, hogy most ez kinek fog szólni. Nekünk magunknak nagyon fontos volt, és aztán kiderült, hogy sokat játszottuk, tehát meg fesztiválokra is meghívták, meg majd megyünk is fesztiválokra, tehát kiderült, hogy igenis szól egy csomó emberhez, és sok embert megérint, de akkor, amikor csináltuk, akkor nem jutott eszünkbe, hogy kinek fog szólni. So we made this performance in Eres-9 Theatre, which is a small theatre. Our audience is our theatre's capacity is 50 audience members. We didn't really think for who we are making the performance. We make performances on topics that are interesting to us and what we think is important. But the performance was invited to several festivals, and we learned that many people are interested. Szeretném Magdozól megkérdezni, hogy mivel egy kronológiában megy a történetmesélés, hogy váltani a korok között, hogy hogyan éled ezt meg belülről, hogy először ugye mégiscsak egy kicsi gyerek gondolatait osztod meg, aztán egyre érettebb ember, és egyre traumatizáltabb embert kell, hogy megjeleníts. Igen. Hát ilyen fejlődési kortan, hogy így mondjam, tehát hogy ilyen anamnézis. Tudjátok, mikor kaptok egy, vagy nem tudom, hogy zárójelentésekben, vagy ilyenekben szokott lenni, nem? Hogy hogyan született, hány kilóval, meg ki volt az édesanyja, meg ilyesmi, de hát nyilvánvaló, hogy ezt én egészségügyi dolgozó vagyok különben, és ez nekem nagyon jó volt, hogy a Katival kitaláltuk azt, hogy azért mégiscsak legyen egy ilyen, könnyebb volt ugye követni, tehát akkor van amikor az anya börtönben szüli meg a gyereket, aztán jön az 1-2 éves, 5 éves, és akkor fölnől a gyerek. Tehát, hogy ez nagyon jó volt, hogy így állítottuk össze ilyen kronológiailag ezt a dolgot. És hát, hogy hogyan éltem meg, hát azért ott aztán tényleg történtek embertelen dolgok. Tehát, hogy azt nekem nagyon fel kellett, hogy vagy meg tudjuk beszélni az okokozatokat, meg hát miért is ne, meg hogy az a doktor az meg fogja kefélni. Tehát, hogy a kiszolgáltatott, sokkos állapotban lévő emberek, akik ugye alig tudnak magukról, csak az érzelmeket, apátia van, minden van. Tehát, hogy a kiszolgáltatott helyzet, az hozza magát, hogy akkor nesze neked az orvos mindent megcsinálhat, mint egy rongyot félrelökik, és akkor hogy védekezik ez a Mariella Mer, ugye? Tehát, hogy ezt azért ugye át kellett löknöm, és hát a színészetben vagy a művészetben azért, mivel sorsokat kell, hogy eljátszuk, nagyon sokat kellett beszélgetnünk arról, illetve meg valahogy meséltünk egymásnak történeteket, és aztán ezek ugye föllazulnak, és akkor utána már jöhet az előadás, hogy hol legyen ez az biztos, hogy átjött nektek azért, hogy ott mi történt velem, tehát, hogy ilyen katarzis állapotot éltem meg. Szerintem nektek is lejött ez, mert maga a szöveg is, hogy azt se tudja már, hogy mi a neve. Tehát ugye, mert hogy 3 neve is volt, ugye Silvio, Silviana, már minden volt, és hogy túlélte, és mindig ezt kellett mondanom. Az volt a legnehezebb, mikor aztán kiderül, hogy az édesanyjával ugyanezt történt. Tehát most én elmondom, és az édesanyja ugyanez, ugye karitatív szervezet, gyámhivatal, ugyanezt sterilizálták, mert ugye ez úgy ismétlődnek ezek a sorsok, hogy így mondjam. Tehát nem, nincs, ezt így éltem meg, igen.
Hallgattatólagos traumatizáltság és igen. Ez nem, nincs másképpen, ennyi. My question to Magdi is that the performance follows a chronological order, and how did you feel during the creative process because first we see a child, then the child becomes an adult. And Magdi said that, yes, it's a growing up story, a coming of age story, and it's easier for the audience to follow this chronological order. We portray, it's easier to also understand the hows and whys, what is happening, because we see a person who is in a shocked state of mind, who is very exploited. The doctors feel that they can do everything they want with her. And there was a question that how does Mariella protect herself? In theater, we perform, we show the fates of the characters. With Kati, we talked a lot, we told our stories, and after a time it became easier and the performance was born. By the end of the performance, there is a cathartic state, which is also shown in the text. The character has 3 names, and the most important thing is that she survived. And one of the hardest things is when she learns that with her mother had the same fate as she did. Mondod, hogy bocsánat, akkor még a Magdit megkérdezni, hogy egészségügyi dolgozó vagy, és akkor hogy hatott rád ezeknek a felismerése, hogy nem olyan régen még azt gondolták, hogy ilyen tök normális, ilyen emberi dolgokról, hogy azok betegségek, ami az előítélet vagy a gyűlölet mentén való gondolkodásból ered, hogy a másságot betegségnek tekintették, vagy a szabadság utáni vágyat betegségnek tekintették, hogy ezek hogy hatottak rád, és gondoltál erre a megformáláskor, hogy gyakorlatilag azt akarják kiűzni ebből az emberből, ami egy egészséges embernél teljesen normális, hogy szabad akar lenni, szeretni akar, és így tovább. Tessék? Most pont nem ezt kérdezzük. Ez egy jó kérdés, mert máig is vannak ilyen előítéletek, hogyha valaki nem úgy viselkedik, vagy nem olyan életvitele van, mint ahogy gondoljuk, hogy a társadalomhoz alkalmazkodni kell, és mindenki egyforma legyen. De hogyha valakinek valami más jellegzetessége van, ez most nem a cigányságra gondolok, hogy barna a bőre, hanem az, hogy másképp viselkedik, mondjuk egy ilyen fára mászni szeret, meg nem tudom, mit csinál, vagy másképp gondolkozik, akkor ilyen diagnózisokat azért szoktak adni. Tehát, de hogy abban a világban ez szörnyű volt, hogyha én a fára másztam, és bepiáltam, és visszaszállítottak az intézetbe, akkor már is sokkoltak, ugye? Tehát, hogy már olyan sokkot kapta, hát most nincs ez. Tehát, hogy most azért van sok, én ezt hallottam egészségügyi emberektől, de az egy másik dolog, vannak most, máig is vannak, de az szükséges. Az nem azért van, mert rossz, illetve hát úgy mondják, hogy szükséges, mert azért vannak olyan betegségek, ahol lehet, hogy így tudnak segíteni. De én azt gondolom, hogy ez a darab máig is él. Tehát ezek az előítéletek, ha nem is így, ahogy megvan, máig is megvannak. Tehát ezt valljuk be, hogy én ezt érzem. És mikor én ezt előadtam, akkor azt mondtam, hogy ez egy embertelen dolog. Ezt túlélte ez a nő. De nyilvánvaló, hogy nem úgy túlélte, hogy iszonyú egészségesen, mert szétpiálta az agyát. Tehát, hogy nem lehet ezt józanul megélni. Tehát amit ő megélt, az kész. Az nem is tudom, hogy élte túl. A sterilizálásról
Nem hallottam, hogy mostanában van, de nem tudom. De most, de igen. Csehországban voltak ilyen perek, az IRAC-nak is volt ilyen pere, hogy roma nőket sterilizáltak kórházban szülés után. Ez egy mai napig sajnos bevett gyakorlat, kérdés nélkül. Sokszor utólag tudja meg a nő, hogy valami történt vele a kórházban, mikor mondjuk a legutóbbi gyereke született, sőt, egész fiatal nőkön is elkövették. De majd... Igen. So Magdi is also working in the health sector, and what does she think about how these doctors are trying to hospitalize and make Mariela feel sick for the things that are normal in the majority, like the will of freedom, the desire for love. And Magdi's answer was that prejudices are very prevalent, and we don't. Those who don't behave like the majority, we think differently. Or some people want to give a diagnosis about them because if they are different, they must be sick. Mariela was electroshocked for the things that she did differently than the others, and prejudice is still present in our times. And then it's astonishing the dehumanizing state that happened with Mariela, that she was sterilized against her will, and this tragedy still happens today in hospitals. Many young Roma women get sterilized against their will. Amivel így folytatni szeretném, ha kicsit kívünk továbbra is maradunk kívül a darabon, hogy ugye ez a fehér felsőbbrendűséget próbálta itt éve behozni a diskurzusba, és azt hiszem, hogy nagyon releváns is, hogy láttassuk, hogy tulajdonképpen, hogy büntetésként használják az elzárást úgy általában börtönökben, ugye, és büntetésként használják az elmegyógyintézetbe zárást is, de büntetésként használják a különböző gyógymódoknak hazudott eszközöket, mint az inzulin terápia és a elektrosokk terápia. De hogy ugye ezt alkalmazták a Szovjetunióban is politikai másként gondolkodók ellen, ugye nem, akár elég volt, nem tudom, hosszú haja legyen a férfinak már, akkor is azt mondták, hogy bolond, esetleg valamilyen lázadásnak a jele, és akkor simán elvitték ezt. Elmegyógyintézetben ugyanezeket a terápiákat használták, de hogy ez ugye mennyire a hatalom birtokosai csinálják ezt azokkal, akik ugye a társadalom peremén érnek, vagy pedig nem a mainstreammel együtt haladnak, vagy gondolkodnak. Hogy mennyire, megmondtad, hogy fesztiválokra is viszitek, és hogy ha volt máskor is ilyen közönségtalálkozó, mennyire jellemző, hogy tényleg egy aktivista szemmel is nézik ezt a darabot, és kaptak ilyen visszajelzéseket? Igen, tehát vannak ilyen visszajelzések, persze. Mondjad? Ja. So, speaking a bit about white supremacy, which is related to this performance, that we can see that the same punishment or treatments, the electroshocks and insulin shocks, were used also in the Soviet Union against those who would think differently. And you mentioned that this performance gets invited to festivals, and my question is if you get responses from the audience on the activist side, like from those who are thinking about the human rights aspect of this. Igen, vannak a közönség között, igen, és érdekelne engem is, hogy most a közönség között van-e valaki, akit ez úgy megérintett, hogy a aktivitásra serkenti, vagy
vagy azt, hogy megállítsuk ezt a bizonyos folyamatot, ami borzalmasan harapodzik el ez a világban, ugye, hogy vannak emberek, akik felsőbbrendűnek tartják magukat, ugye akár egy olyan szinten is, hogy vannak országok, ugye, ahol 2 nő ér egy férfit, vagy ilyen, tehát ezt lehetne, ezt az előadást vinni sokfele még. Igen. Hogy nagyon sokféle kérdést meg tud nyitni tulajdonképpen a Mariella Mer életén keresztül történt szenvedéstörténet. És a Mariella Mer szenvedéstörténete. So my short answer is yes, we do get a lot of responses from the audience who are interested in the human rights aspect of the performance, and I'm very interested in today's audience. What are your opinions on this? Maybe you get some. Did you get some motivation? She's asking to do something against those things which are recently happening, still happening. Like some people think they're superior to others, and can we do something to stop it? And she was saying like this. Gyakorlatilag Katalin most kérdezett a közönségtől is valamit, hogy mennyire hatott ez rátok, hogy a mai korban mit lehetne erről leszűrni tulajdonképpen, mai korra mit lehet erről leszűrni. De maradj itt. Szerintem én azt gondolom, hogy folyamatosan vagyunk olyan emberek, akik ez ellen szeretnének menni, de 2025 van, és még mindig nem tudunk semmit tenni ez ellen. So I believe that we are there are a lot of us who want to do something to stop this hideous process of supremacy thinkers, but oftentimes we can't really do much. Tudom, hogy ez csepp a tengerben. Tehát egy ilyen előadás csepp a tengerben, de hát ez most azt mondod, hogy semmit nem csinál senki, de nem, azért próbálkozunk cseppeket. Igen, ez így van, hogy nagyon régóta csak cseppek vannak, de szerintem ennek örülni kell, hogyha vannak ilyen emberek, mint például a Magdi, aki egy ilyen előadást létrehoz, és lehet, hogy valakit érzelmileg érint meg, lehet, hogy valakit filozófiailag, vagy aktivistaként. Sokféle néző van, sokféle ember van, hogy kit hogy érint meg. Ez engem nagyon érdekelne. Igen, bocsánat. Köszi. Ja, fordítás. So I know it's hard, and oftentimes it feels like each of us are only small parts, but it does count, and it's important that we all do our part. That it's important that there are people like Magdi who do these performances, and our audience, we are many people, and each of us has a different aspect and relationship to this. Ja, igen, hogy a változással kapcsolatban akartam azt mondani, hogy szerintem ez egy kicsit olyasmi, mint nem tudom, a forradalom, hogy ez nem úgy történik, hogy ilyen, nem tudom, tüzek égnek, és nem tudom, így felfordul a világ, hanem lehet, hogy észre se vesszük. És szerintem, hogy igazából a fesztivál is valahogyan így ehhez kapcsolódik, hogy így nem kell nagy dolgokra gondolni, csak nem tudom, az, hogy beszélgetünk egymással, meghallgatjuk egymást, hogy ezek az ilyen apró változások, lehet, hogy nem tudom, egyik nap felkelünk, és akkor nem tudom, egy jobb világra ébredünk, anélkül, hogy bármilyen, nem tudom, ilyen nagy dolog történne. Szóval, hogy ezek az ilyen apró. Egy kicsit azzal is vigyázzunk, hogy nehogy párbeszéd legyen, mert akkor nem tudja fordítani. So I wanted to touch on the subject of changing, and it's maybe similar to a revolution that we might not see immediately big changes in our world, but there are small changes. Like right now we are having a discussion about this, and one day we might wake up and do a more better or more beautiful world.
Tavaly nyáron a Magdival tartottunk Nyírségben leveleken workshopot cigánygyerekeknek. Magdi foglalkozott a kicsikkel, az 5-6 évesekkel, én meg a nagyokkal, a 12-13 évesekkel, akik között már volt, aki terhes volt. És nekem egyrészt akkor teljesen eszembe jutott, hogy Csepp-a-tengerben, amit csinálunk, miközben a mai napig tartom ezekkel a gyerekekkel a kapcsolatot, és azt gondolom, hogy például a művészet mennyire fontos, és mennyire fontos lenne akár egészségügyi felvilágosítást adni ezeknek a gyerekeknek, tehát az lehetne egy ilyen első lépés, viszont a művészet eszközével is lehet, tehát egy ilyen workshopon is lehet. Na most csak ez Csepp-a-tengerből jutott eszembe, amit mondtál, hogy igen, tehát erre is lehet azt mondani, hogy most foglalkoztunk hány gyerekkel, 20-szal összesen talán. Tehát ahhoz képest, hogy hány gyereknek ki. Tehát, hogy ott családok voltak, tehát hogy adtak egy házikót, ugye, hogy minden házikóban egy család volt, mert ők így táboroztattak, nem? Hát a szülőkkel meg pszichiáterek foglalkoztak, igen. Tehát voltak a szülők, és tehát egy család volt egy szobába, mert ők így táboroztak. De hogy a pszichiáterek is ott voltak, akik már régóta foglalkoznak a családokkal és a gyerekükkel, mert hogy itt mi volt, itt mi volt velük, ezekkel a gyerekekkel, mondjad? Mert ők, igen, a nagyapjukat lelőtték a falvakba, ugye? Vagy valami régi történet, hogy miért is lőtték le őket. Jó, csak annyit, hogy tudjad, hogy... Egy ilyen ultrajobbos társaság volt, igen. De most ebben nem menjünk bele, mert nem, csak hogy... A 2008-tól 2008-9-ben sorozatgyilkosságról beszélünk? Arról. És melyik település volt ez, hogy akkor tisztába tesszük, hogy miről volt szó? Melyik településen volt? Leveleken volt, ja, hogy nem ott történt. az összes gyereket, tehát az a tábor helye volt. Tehát nem sok-sok faluból voltak a gyerekek. Értem. Tehát, hogy biztos tudjátok, 2008-2009-ben voltak sorozatgyilkosságok, rasszista indítékú sorozatgyilkosságok Magyarországon, és ezeknek az áldozati családoknak a gyerekeit, unokáit vitték el táborba. És hogy velük volt egy ilyen foglalkozásuk. Voltak ott a pszichiáterek is, ugye? Igen. Mert hogy, mert hogy kérdéses, hogy miért pont pszichiáterek, de hát ez teljesen releváns, akkor pszichiáterek is ott voltak. Jó, így van. igen. Ilyen. Gyorsan lefordítod, igen. És akkor aztán én, ha lehet, visszaterelném majd a beszélgetést a színdarab kapcsán. So, going back to the drop in the ocean idea, last year with Magdi we did a workshop for Roma children from ages 5 till 13, and these children were the relatives of the victims of the 29th mass shootings that targeted Roma people, and we did a workshop in a camp with them, and there were not many children there, but for them it was very, very important. There were psychiatric professionals because of there was a families of victims. Yeah, so in the camp there were also psychiatrists who had discussions with the families because they needed, because of this tragedy that happened to them. Szeretném visszaterelni a beszélgetést akkor a darabra és magára, Mariára, mert hogy nagyon fontos, hogy beszéltünk arról, hogy Csepp-a-tengerben, de hát ő sem gondolta, hogy megváltoztatja ugye Svájcnak egész államnak a hozzáállását ez az intézményhez, és ugye 70 után ezt bezárták, mert sokan azt gondolják, hogy majd napig létezik, hát nem létezik, csak kutathatók az aktái, és elérhető, most már gyakorlatilag gondolom még engedéllyel bárkinek, aki kíváncsi ezekre. Neki köszönhető, hogy elérhetők az akták. Így van, és neki köszönhető. Tehát, hogy az, hogy egyrészt megírta ezeket a történeteket, másrészt pedig, hogy ilyen aktivizmust is folytat, az azért mondom, hogy a nőmozgalomnak is, nőmozgalmak is hősként tekintenek rá, hiszen volt olyan nyilvános esemény sajtótájékoztatója ennek az intézménynek, ahol ő megjelent többet magával, és bekiabálgatta, hogy ő egy túlélő, és akkor, hogy itt nem erről van szó, amit itt előadnak, hanem hogy nagyon sok áldozata van ennek az intézménynek. Szóval, hogy és igen, ez egy ilyen megjelenés, ami
ami ugye csepp a tengerben, de valóban óriási változást hozott, és ugye ennek egy másik csepp a tengerben, hogy te beszélsz, a ti előadásotok, hiszen ő sorstársának közéletéről is írt, a saját életéről is írt, és írt novellákat, illetve színdarabokat is, de hogy az egy úttörő munka, amit ti végeztek, hiszen az ő életéről így, hogy beleszólni valahogy a kortárs szenvedését is a intézményi agressziónak tulajdonképpen, ez szerintem egy úttörő munka. És amikor ebbe belekezdtetek, akkor, ahogy mondtad, hogy titeket ez nem nagyon érdekelt a nagy volumen, hanem magatoknak csináltátok, de felkészültetek azért a tengerben. Mert ugye a tenger is azért cseppekből áll össze, tehát úgyhogy az, amit a fiatalember mondott az előbb, tehát ez így van, tehát én nem érzem azt, hogy felesleges, amit csinálunk, és nem aktivistaként, mi érzelmi szempontból közelítettünk. Tehát évek óta tartjátok műsoron, ez is ugye azt jelenti, évek óta, igen. Tehát mi érzelmileg kezdtük, ezt később tudatosodott bennünk, amikor a magyarországi pedofil dolgok előkerültek, hogy hoppá, hát ez akkor lehet egy aktivista darab is. Csak lefordítom gyorsan. So coming back to the performance, the Pro Juventute organization shut down in 1917, and but the documents are available and can be researched. And this is Mariella Mer had a huge role in this because she wrote the stories that happened there, her stories and others too. She protested against the institutional lies, and she brought changes with her art. Kati's and Magdi's work and is also trailblazing because it speaks about institutional aggression with true personal stories. And Kati said that the ocean is also made of small drops, so every action counts. And first we started to work on this project because it's a powerful story, and after that we thought about the activist importance of it. Ahogy Virginia Woolf emlegeti a darabban, mert Virginia Woolf volt az ő ideája, vagy akit fontosnak tartott, és ha belegondolunk, ugye a Saját szoba című művében a Woolf ugye mit ír, hogy egy nő akkor tud szabad lenni, hogyha van egy szobája, aminek van kulcsa, és magára tudja zárni az ajtót, és van egy kicsi jövedelme, amit ő maga szerez meg saját magának, amiből megél. Tehát, hogy egy önálló jövedelem és egy saját szoba, amit magamra zárhatok. És azért az ő munkássága is, én nem mondanám, hogy csak egy csepp volt, hanem nagyon is fontos része volt annak, hogy egy nő egyenrangúbb lett. Tehát Angliában őt még nem engedték be egy könyvtárba. Csak férfiakat engedtek be könyvtárba. Amikor én egyetemista voltam, még engem a Tudományos Akadémia könyvtárba például nem engedték még be az embert. Nem azért, mert nő mondjuk, hanem azért, mert fiatal, és nincs, nem tudom. Na mindegy, a lényeg az, hogy például a Woolf, aki nagyon fontos volt a Mariella Mer számára, is szerintem egy aktivista lett, bár nem biztos, hogy abból indított, hanem egyszerűen őnek is saját magának volt egy ilyen igénye, hogy hagyják békén, és hadd zárassa be a szobát. Igen. Hát őt is nagyon keményen kezelték, ugye a depresszióját, bezárták hetekre egy sötét szobába, ami a lehető legrosszabb, amit el lehet képzelni. Ugye, tehát sok szenvedésen mentek át a nők, kiszolgáltatottan. So Virginia Woolf is very important for Mariella Mer, and Virginia Woolf said that women can be free in a room which has a lock and can be locked by the woman with a key, and when the woman has her own money, that's when she can be really free. Virginia Woolf work was very important in the feminist movement. For example, she wasn't able to go to libraries because she was a woman. And Woolf spoke about these issues, and Mariella Mer also
similarly to Woolf, wanted to be free. Én szeretném biztatni a közönséget, hogy tegyétek fel kérdéseket, és nem sokára le is zárjuk a beszélgetést. Ilyen 2-3 kérdés, ha szabad. So, audience, it's your time to shine. Először is, hogy köszönjük nagyon szépen az előadást, és nekem 2 kommentem lenne, mert ugye mi is a színháznál foglalkozunk ezzel a történettel, ami talán ilyen tények kapcsán még fontos, hogy elhangozzon, hogy ugye az anyagok egy része kutatható ugyan, de ezek azért titkosítva vannak, tehát hasonlóan a magyarországi ügynökaktákhoz. Tehát azért ez alapvetően nem egy publikusan elérhető dolog, és akik ebben részt vettek, ezek ugyanúgy még tanítanak, vagy orvosok, stb., tehát nem lettek igazából számon kérve, ez az egyik. És a másik az pedig az, hogy a programot, a Kinder der Landstrasse programot, azt ugyan leállították, a Pro Juventute viszont a mai napig működik, és Svájc legnagyobb ifjúsági szervezete. A korai években is, mikor létrehozták, ilyen TBC-s gyerekeknek, meg a szüleiknek a segítségére hozták létre, aztán ugyanez alatt a név alatt futott ez az új, ez a borzalmas program is. So first of all, I would like you to thank you for this performance, and I have two comments of facts on the show. The European part of the documents, it can be researched, but they are still secret, so they are not public. And the professors, doctors who did these horrible things didn't face any sentence, so they are still working. And Pro Juventute, the organization, is also still operating, and it's one of the hugest youth organization. It was initially organized for children, to help children whose parents are have tuberculosis, but it transformed through the years. Valaki még a közönségből szeretne kérdezni? Szerintem tudok hangosan. De nem, mert felvételre, online. Oké. Lehet, hogy nem figyeltem kellőképpen, de volt egy olyan szakasz, amikor a börtönből szabadul a főhősnő, túlzás. Tehát mikor kijön a börtönből, és mintha 20 éve, jól emlékszem, hogy 20 évet emleget, egy 20 évet, na most ez tény, hogy ő a szerző, a valódi szerző eltöltött 20 évet a börtönben? 11, akkor a számra nem jól emlékszem. Tehát ez is az élete része volt, valóban. És az tudható az anyagból, amit önök kutattak, hogy miért volt ilyen sokáig börtönben? Hát azért az 11 év az rengeteg idő. Feltételezem, hogy a szeretetvágyat a testekkel fizetik ki, tehát hogy biztos, hogy ezért is, hogy mivel hogy nőkkel is együtt, tehát a prostituáció volt itt, tehát hogy nagyon szépen leírja ezt a Mariella, mert csak hát egy kicsit ilyen, ugye, igen. Hát ezért is, hát nyilvánvaló, hogy igen. Lehet, hogy ő volt az áldozat, de mégis tettesként, hát mindegy. Hát, ez nagyon sokszor megtörténik, ugye, hogy a prostituáltakkal, hogy őket fogják el, és nem azt, aki használja nem a tettes, őket. hanem az, akit lehet bezárni. Ez megint egy nagyon nagy másik téma. Ez egy másik téma, igen. So there was a question from the audience about the part on prison, that why was Mariella Mer for prison for 11 years? And the short answer is because of prostitution. But she speaks really in a really very poetic and really lyrical way in her artwork about it. Talán még annyit érdemes akkor hozzátenni, hogy hogyan szabadult meg ettől az intézményi agressziótól, ami ő folyamatosan őt követte, hogy férjhez ment egy barátjához tulajdonképpen, hogy ezzel lezárja azt az időszakot, amikor ő tulajdonképpen folyamatos üldöztetés alatt volt. Ez ilyen, az állam, vagy a hatalom birtokosai által, legyen az rendőr, legyen ez az intézmény.
So I want to touch a bit on the subject that how Mariana Mer survived the institutional aggression. She married one of her friends. Ez a hosszú zene a végén, ez direkt, ez miért csináltad? Nem akarom mondani nekem mi volt, szeretném tudni, hogy te miért csináltad. Mikrofonban. Azt gondoltam, hogy érzelmileg talán megérintődik az ember, vagyis reméltem, hogy megérintődnek a nézők, és hogy időt adni. Utálom a tapsot egyébként. Utálom, tehát mindig remélem, hogy jaj, csak remélem nem fognak tapsolni, mert hogy ezt most mit lehet ezen tapsolni egy ilyen előadáson, és azt terveztem, hogy jó hosszú legyen a zene, és hát ha közben a nézők elmennek, vagy nem tapsolnak. De nekem ez nagyon régi problémám, és azért van így megszakítva a hegedű, mindenképpen hegedűt akartam, de aztán rájöttem, hogy maradok Beethovennél, és nem fogok és mégis hegedű legyen, és hogy úgy meg van szakadva, hogyha emlékszel a vége, hogy nincs levive, hanem hogy úgy megvan, hogy úgy fönt hagytam, hogy maradjon az emberbe egy ilyen jaj. Nekem jó esett, hogy együtt gondolkoztunk a miérten. Ugye? Jól esett, igen. Eddig egyetlen egy néző, egyetlen egy férfi jött oda hozzám, és mondta, hogy ne haragudjon, ez borzalmas hosszú, ez a zene a végén, ezt ne haragudjon, ezt keverjék már le, de eddig senki másnak nem volt probléma, úgyhogy marad ez a hosszú. Megint a férfiak megmondják, hogy legyen vége. Igen, so there was a question from the audience about the long music at the end. Why did they choose this way for the ending? And Kati's response was that they did this to have an emotional effect, but to also give time for the audience, for Magdi, and she also hates applause, and she had a plan that maybe the music is so long that the audience will leave without applauding. She really she thought about music, a violin music, but then stayed with Beethoven, and they deliberately chose to end it in an abrupt way, very up, and only one person, a man, had a bad response to it, that it's not working, but it's going to stay in this way. Megkérdeztem, hogy hol lehet legközelebb látni ezt az előadást? Pozsonyba hívták meg, legközelebb novemberben fogjuk, mert ugye az RS9-ben már rengetegszer játszottuk, tehát aki akarta, ott megnézhette, és most hát tavaly a Szegedi Deálter Fesztiválon voltunk vele, és most Pozsonyba hívták meg, november végén megyünk oda 3 napra. So when can we see the performance next time? It can be seen in Bratislava. We played it many times in RS9 Theater, and next is Bratislava. Kérdés, bocsánat, Magdit szerettem volna kérdezni, hogy mert ugye mondtad, hogy az egészségügyben dolgozol, hogy egyezteted a két dolgot, hogy dolgozol, akkor utána elmész fesztiválra szerepelni, tehát hogy neked van ez a kettőség amúgy is, hogy színésznő és egészségügyi dolgozó. Mostanában ugye elég sokan vannak úgy, hogy a színészet mellett kénytelenek más csinálni. Van a hobbim, mármint nem hobbi, hanem szeretem szerelem, na legyen szerelem, tehát az irodalom, meg tehát nekem a színház, még fiatal voltam, akkor sem tudtam, hogy mi legyek, hogyha nagy leszek, de hogy nekem olyan a munkahelyem, hogy én el tudok menni, hála Istennek, hogy mindig hétvégéig, tehát hogy nem úgy dolgozom az egészségügyben, hogy éjszakás nővér vagyok, aztán lelépek, tehát hogy egy kicsit kevesebb óraszámba, és akkor el tudok menni. Vagy szabadságot kérek ki, és akkor elengednek. Igen. És a kettő az így harmóniában van? Nagyon szerint... harmóniában van. Nem sebészeten dolgozom, hanem nem rossz a sebészet sem,
de olyan harmóniában van, hogy elárulom, hogy pszichiátria osztályon dolgozom. Tehát, hogy azért harmóniában van ez a dolog, úgyhogy egy kicsit könnyebb volt, igen. Mármint a művet is egy kicsit, hát mert benne vagyunk. Ebből adódik a kérdés, hogy a szakmának, a pszichológusoknak, pszichiátereknek ez az előadás esetleg volt valaha ilyen? Ajjaj, ülnek is itt, de volt, hát persze, hát olyaj, az egész osztály eljött. Emlékszel? Sokan eljöttek. De nem, tehát hogy sokan a Sotéről, meg jöttek Debrecenből, és mindenhonnan, akik így meghallották, hogy húha, olyan abózusról lesz szó, meg mindenféléről, hogy eljöttek sokan. Mert nagyon sok embert érdekelt ez a, hogy élte túl ezt a sok sokkot, ugye, meg hogyan, miképp éle ez a nő, a gyerekével mi van, ugye a gyámügyesek is jöttek. Mondjad. Ja. Magdi, she's a performing artist and a health worker. And the question was about how does she deal with these two works. And Magdi's passion and love work is literature and theater. And she's very fortunate to have a type of work where she can leave for the weekends or can take vacation or days off. These two parts of her are in total harmony. She works at a psych ward, and many psychiatrists saw this performance because they are interested in how in Mariella Mer's a survivor. Szeretném kérdezni, hogy a karakter az miért ilyen volt, amilyen? Ilyen törékeny, egy kicsit titokzatos, egy ilyen miért pont ezt a törékenységet választottátok? Igen, hogy ha rám nézel, azért tudta a lábán, hogy kit választ. Rám nézel, egy ilyen kiszolgáltatott, ha nem is törékeny, de... Hát nekem nem. Júj. Hát akkor lehet, hogy mögötte is van valami. Biztos, persze. hogy van. Igen, de nem, hanem hát úgy kell minden kérdésre válaszolni. Hát a rendező. Hát, azt mondta, hogy nem kell minden kérdésre válaszolnod. De én hát, nem tudok szóhoz jutni. Bocsánat. Jó. So, vagy nem felett meg a karakter? Nagyon vagy... jó volt a karakter, csak miért? Ja, hát ezt a rendezőtől kérdez, de lehet, hogy te most tőlem. így szeretted volna te eljátszani? Aha. Tudod, hogy... Most nekem ez olyannak tűnik, hogy... Érdekel, hogy miért így képzeltétek el az írónőt. Csak így képzeltük el. Jó. Nincs mindenre magyarázat. Egyébként... Bocsánat. Ez a kérdéshez hozzátartozik azért az, hogy itt 3 személyiség jelent meg, és ha azt kérdezed, hogy ez érdekes lehet akár, hogy ugye maga Mariella is így élte túl, hogy 3 személyiséget tudott párhuzamba állítani, és akkor az egyik volt a szenvedő, a másik meg a túlélő, és a középen pedig gyakorlatilag egy mediátor szerepelt, én úgy éreztem. És ugye ez például már dramaturgiai szempontból nagyon érdekes és releváns. Hogy jött akkor ez a dolog? Majd akkor ezt lefordítom. So there was a question about that the character is mysterious, fragile, and why did they choose to portray her like this? And this was an artistic decision. Not everything has a fixed answer, but she has 3 personalities. Mariella Mer has 3 personalities in the performance: a victim, a survivor, and a mediator between these two. And this is an interesting dramaturgical aspect of the show. Ez Mariella könyvéből van átvéve ez a 3 személyiség, de hogy ez gondolom, hogy erre azért alapoztatok, mert hogy ez annyira szépen végig vonul. Abszolút, persze, de hát
ezt sok mindenki eljátszhatja még ezt a szerepet, hát reméljük, hogy még ez kedvet kapnak emberek, hogy még ezt eljátsszák. Biztos, hogy ezt a szenvedéstörténetet sokféleképpen fel lehet dolgozni, de hogy ez nagyon fontos, hogy elkezdtétek, és hogy ilyen erős hatást tud kiváltani kívül is, meg tehát lehetne bemutatni az alkoholistát, lehetne bemutatni a prostituáltat, lehetne bemutatni azt, aki az egyetemekre megy és előad, és küzd azért, hogy az iratokathoz mindenki hozzáférjen. Tehát nagyon, nagyon sokféle karakterben lehet ezt nyilván elképzelni. Én a Magdival szeretek dolgozni, ennyi. Tehát. So it's in the book that sorry, it's late. In the book there are also 3 personalities of Maria Lamer, and we built on this. Of course, many actors can play this role, and we wish that they will do it. It has a strong effect on people, and there is many more potential on characters that can be shown in it. I think she was saying that it can be processed from the angle of the activist side, it can be processed from the angle of the prostitution and the different aspects of her life. So, but they choose to build on the person who is carrying a lot of things. Like you can see the luggage. Én is hozzátettem azt, hogy ugye, hogy láttatok, hogy cipel egy csomó mindent hát a bőröngyével, és a bőröngyében cipel egy csomó mindent, amit ugye feltárt nekünk. De akkor szerintem most zárjuk le a beszélgetésre, nem bánjátok, mert egyrészt már annyi az idő, hogy több emberekkel is kellett mennie, és nagyon szeretném megköszönni nektek, hogy eljöttetek, és ezt megmutattátok, és hogy volt kedvetek megnyílni utána, és egy kicsit beszélni a folyamattól. Köszönjük szépen, és neked is a fordítást. Köszönjük, sziasztok! Hello! Thank you for being us tonight.